kell tesztelni abban az autóban, valakinek kapalja. A bio, van biotejünk. Jaj. Ez a tolatolódás. Látszik a szakén, oda lehet eltenni. Traktor! És milyen? Ez egy új hollandi. Mi leszek beteg, jó? Leszek a sérül. Te egy új hollandi? Igen. Igen, ez az. És a maximum sebessége 40 km/óra. Száraz terepen. Gabonán. Kamerákat elő. Pont beállt a képbe. Komolyan húzd már a kéziféket. Teszteljük a traktort. Itt van már a mentő is. Ez most elment, úgy látszik, most már tudja, hogy nincs. Kijön, én mondtam. Tapsot kérünk. Alig kap levegőt, megcsokkol. Hát ez... Mi van, papa? Ez a traktor, ez nem szorul. Hát én mondtam nektek. Nyíregyházán így. Jártunk ennyi ideig akkor, hát most ezek... Jön egy Hát, autó. na látod, ezt mondom. Ez igazából ilyen, tudod, ilyen etikát, hogy így. Ezt így kell. Nem jött volna itt a rendőr Már rég húztam. elmentünk volna. Ez olyan erő. Ez ilyen tényleg ilyen erős. Ez durva. Ez jó erő.